Egyikünk se hitte már, hogy ennek egyszer vége lesz. Mikor Feri hirtelen hangos nyögdécselésbe kezd, minden izma megfeszül, az egész teste megremeg. El se hiszem, bazd meg, súgják egymásnak az emberek. A nap újra felragyog, a madarak csicseregnek, a virágok kinyílnak, s felkacag minden gyermek. Örömkönnyek hullanak, hisz vagy 20 évbe tellett, de eljött a nagy pillanat, a Feri végre elmegy! Feri, bazd meg! Miért pont a szememet kellett kilőni, Feri? Amikor legutóbb 20 éve elmentél, ugyanez volt. Kezdem azt gondolni, hogy direkt csinálod, Feri. De hoppá! Most, hogy megtöröltem a szememet, és ondó nincs már benne. Megpillantom Orbánt, ahogy ott ácsorog megszedtembe. 20 évig a markában Feri fasza volt a fegyver, de Feri elment, és most ott áll üres kezekkel. Így a mosdó népével szemben védtelen maradt, az emberek éhesek, ő pedig elég szaftos falat. Összeszorul a szívem, megsajnálom a kis tucit. Amikor majd felakasztjuk, küldök neki gyógypuszit.